Sziasztok! Én PA vagyok, és ebben a videóban újból bírd kinevetés nélkül kihívás lesz, csak most a tesómmal. Kicsit lehet, hogy kapcsolok valamit. Nem tudok semmit sem levenni. Na mindegy, jó lesz ez így. A maximum kicsit rosszabb minőségben. Jaj, ezt Láttam ezt a videót. Jó van. Oké. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Hi, my name's Rolanda. You're such a hottie. Can I kiss you? I want your body. Do you wanna build a snowman? Azért nem Come volt on, az. let's go and Felvágtam újra play. egy kicsit. Hoppá! Ez multidászkó. Okay, bye. Nem volt nevetés. Now, son, don't touch that cactus. You're dead to me. I'm sexy and I know it. Hoppá! It's peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Way yeah, way yeah, way yeah, way yeah. Egy. Kettő, egy. Meg kell menni át neked, de akkor nem hiszem. Három, kettő. Roll the cheese. Ez lényegesen viccesebb, mint a tegnapi videó. Oh, you touch my tra-la-la. I'm gonna do an internet. Well, I'm gonna do a book. Oh. I'm a banana, I'm a banana, I'm a banana. Jó színom. Azt mondja LOL. Én is azt mondom, hogy LOL. I can shake up my fanny, I can shake Hoppa. up my can. I'm a tough tootin' baby, I can punch in your buns. Punch in your buns, I can punch all your buns. If you're an evil witch, I will punch you for fun. Ez nagyon epik volt. Mindjárt ráugrik. Cat. Az eleje az jó volt. Na, viszont ennek a videónak itt van vége, srácok. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. 3-2-re nyertem. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel. Én PA voltam. Sziasztok!